Kristóf, mi a csinálsz? Az meg. Mit csinálsz? Mindjárt kezdődik a gólyabár. Gyere már, készülj meg, mindjárt indulunk. Gyere a nem látom, mi a csinálok meg. Kaját ilyenkor meg gólyabár meg. Tudod, hol vannak a gólyában Afrikában bal. Jó meg ilyenkor az ember gólyabár. Hagyjam a Disco Pogo. Az életedet hogyan befolyásolja a szeszes italok jövedéki adójára kivetett 50%-os plusz adó? Szinte sehogy. Jövedéki adó. Hát biztos kevesebbet fogok inni. Úristen, ez mindenre igaz? Rám nem lesz hatással, mert én vagyok az alkohol. melyik mesefigurával feküdnél le? Herkulessel. Tarzan. Donald kacsa. Én az Aladdin csajával. Princess Clara a Firka villából. Olyan szép kék szemeket, ilyen gyönyörű elomló barna hajat. Szörnyűleg van, nem? A kiegyensúlyozott kapcsolat az elfogadásról, toleranciáról szól. Princess Clara, a következő számot neked küldöm. Mi a véleményed a zárvatermők idei terméséről? Jól megtermettek, de még nem virágoztak ki eléggé. Az árvatermők idei terméséről nagyon jó véleményem van, mert egy hétig szedtem őket térdigérő szélben, miközben kekszet kapáltam. Az árvatermők engem igazából teljesen hidegen hagytak idén. Mélységesen megsértődtem rájuk, nem gondoltam volna, hogy ennyit kell szenvedünk velük. Nekem olyan idei termésem van, hogy ezt nézd. Józsóka vagyok, Bivaj Szent Kukacról. Hogy hívnak téged? Veronika. És milyen mesefigurával feküdnél le? Egy hablánnyal, basszus, hablánnyal, abban nehéz bele gyömöszölni. A kis hablánnyal? Nem nagy hablánnyal, ne viccelj meg, kis hablánnyal bárki megcsinálja.